1954-ben született Kolozsváron Benkős Samu és B. Nagy Margit gyermekeként, tehát külső szemmel egyértelműen tűnik legalábbis nekünk, hogy egy olyan értelmiségi családba került, ahonnan a pályaválasztás magától adódott. Viszont hogyan látja ön az 50-es évek, 50-es vagy 60-as évek Kolozsvárját és ezt a családi milliót? Én szerintem nem magától értetődő. Tehát ami magától értetődő az, hogy egy kolozsvári magyar értelmiségi családba születtem, ami jelent családi hagyományokat, jelent egy olyan dolgot, ami mai napig meghatározó számomra a tudomány tisztasságának, az adatoknak, a hitelességnek a kérdése, és az az erkölcsi felelősség, amivel az ember a tudományának tartozik, az örökségének tartozik, adott esetben a családjának és a családi tradícióknak tartozik. Ebben nincs benne a pályaválasztás. Én sokáig kémikus szerettem volna lenni, fizikai kémikus. Most a könyveimet válogatva találtam olyan 60-as évekből, 70-es évek elejéről származó jutalomkönyveket, amikor a kémiai versenyen elért eredményekért kaptam valamit. Az soha nem szerepelt ezekben, hogy a jó magaviseletemért. Érdekes, hogy egy másik akadémikus is Erdélyből, ugye Kovács András művészettörténész, jól tudom, ő is a kémia fele tendált annak idején. Mi volt mégis az, ami a régészet vagy a történettudomány felé vitte? Nem tudom. Ez olyan dolog, mint amikor az ember egyszer csak egy kapcsolatot, egy szerelmét, egy valamit egyik pillanatról a másikra úgy érzi, hogy nem tudja folytatni. Erre készültem, reálosztályba jártam, egy nagyon erős osztály volt az egykori református lánygimnáziumnak az utód liceumában. Nagyon jó tanáraink voltak, nagyon jó késztetés arra, hogy matematikus, fizikus vagy kémikus legyen az ember, és a 11. osztály utáni szünetben úgy éreztem, hogy én régész akarok lenni a szüleim legnagyobb rémületére, akik nem szerették volna, hogy arra a pályára kerüljek, ami nekik azért nagyon sok nehézséget, megpróbáltatást, mondhatnám, hogy üldözöttséget jelentett. Tehát az akkori években ez a pálya egy életveszélyes vállalkozásnak számított. Volt esetleg abban szerepe, hogy Kolozsvárnak ugye egy nagyon erős régészeti iskolája volt, most a Posta Béla iskolára gondolok, vagy illetve hát abban az időszakban a Ferenciek generációjának volt-e valami hatása, vagy volt-e olyan olvasmányélménye mondjuk a korai 50-es, 60-as évekből, amely esetleg erre a pályára vitte? Olvasmányélményeim voltak, szüleim tanára, atyai barátja László Gyula volt, akit én is ismertem gyerekkorom óta, művei otthon megvoltak, elolvastam őket, de ez kezdetben az érdeklődésen, a tiszteleten, a múltba való révülésen túl többet nem jelentett számomra. Szüleimmel sokat kirándultunk, édesanyámat elkísértem művészettörténeti útjaira, fényképeztem neki, régi templomok padlásán keresgéltem, de őszintén szólva a denevérek jobban érdekeltek a műemléki részleteknél. Egy adott pillanatban viszont kiderült, hogy ez egy életre szóló fertőzést jelentett. Jól ismertem Ferenczy Istvánt, voltam ásatásán, tehát ő egy terepen kitűnően mozgó, jól képzett régész volt, megfogott az ásatása, érdekelt, amit csinált szüleimen keresztül, sok kolozsvári régészt ismertem, félig meddig otthonosan mozogtam az akkori történeti múzeumban, és valahogy rám tört, hogy ez engem sokkal jobban érdekel, mint a kémia vagy a fizika. Nem tudom, hogy jól tettem-e. 1978-ban végez aztán az ELTÉn Budapesten. Hogyan állt akkor a középkori régészetkutatás, különösen az erdélyi középkori régészet historiográfiája? Milyen főbb témákat kutattak? Hát én inkább
Budapestről beszélnék. A 70-es évek volt az az időszak, amikor tulajdonképpen a korszerű értelemben vett középkori régészetnek a kezdeteiről beszélhetünk. Volt ez korábban is, de és László Gyula is tanított középkor, nekünk ő volt a tanárunk, hozzáírtam a szakdolgozatomat, atyai barátként állt hozzám egész pályám során, de azt a középkort, amit mi most művelünk, tulajdonképpen azután kezdtük közelebbről megismerni, hogy az egyetemen tanítani kezdett az akkor még fiatal Horváth István, aki a Méri István régészeti iskoláját követte, tehát a legendás megfigyelőkészség, a hihetetlenül pontos feltárások, a műemléki kutatások utolérhetetlen finom elemzője, és mindezt Horváth István, amikor Esztergom kapcsán bemutatta nekünk, ez sokunk számára egy életre szóló élmény volt. A mi korosztályunk harcolta ki, hogy a műemlékrégészet, mint diszciplína bekerüljön az egyetem tanrendjébe. Az én diplomámban is van olyan, hogy műemlékrégészeti speciális képzésben részesültem. Megkértük azokat a vezető kutatókat, Holl Imrét, Paládi Nándort, sokakat említhetnék, hogy tartsanak nekünk órákat, Kovalowski Júliát a Magyar Nemzeti Múzeumból, anyagismeret órákat tartsanak, és segítsenek abban, hogy itt a korszerű régészetet megismerjük. Utolsó éves voltam, amikor a tanszékre került Kubinyi András, aki ő történelemtudós volt, de rendkívüli érzékkel és tudással rendelkezett abban a tekintetben is, hogy a mindennapi életnek a történeti forrásait a hallgatókhoz közel hozza. Én már akkor végeztem, tehát tanítványa nem voltam, de nagy tisztelettel követtem utána is a pályáját. Ehhez képest az erdélyi középkori régészet részben embrionális állapotban volt, részben olyan ideológiai fogságban vergődött, amiből talán most kezd kikerülni, de gyakorlatilag a két területnek a régészete minimális értelemben volt együttműködésben egymással, ez is az utóbbi években, évtizedekben kezdett el oldódni. Én ilyen körülmények között jöttem haza Erdélybe, hogy egy Magyarországon végzett, viszonylag korszerű módszereket megismert régészként kellett integrálódnom egy olyan régészeti társadalomban, ahol tulajdonképpen látszólag paradox módon a bukaresti régészek, a Régészeti Intézet munkatársai, Radu Popa és kollégái jelentették azt a kört, akivel a legközelebbi kapcsolatot lehetett kiépíteni. Tehát 79-ben vagyunk, illetve az azt követő majdnem egy évtized, amikor ugye Székely Keresztúri Múzeumban dolgozik, és elkezdi azt a mondhatni alapkutatásokat, amely a mai Székelyföld, középkori Székelyföld megismeréséhez vezetett. Milyen ásatásokat emelnek ki ebből a korszakból? Hát elsősorban azt emelném ki, hogy a székelyek középkori kutatása elképzelhetetlen helyszíni terepmunka nélkül. Ezt nem lehet Kolozsvárról csinálni, nem lehet Budapestről csinálni, Bukarestből csinálni, oda kell költözni. Én azért választottam a Székelykeresztúri Múzeumot, mert részben Székely Zoltán, részben Molnár István révén egy nagyon jól kutatott része volt a Székelyföldnek, bármennyire kis múzeum volt a környéke, akkori színvonalán elsőrangúan kutatott volt, a múzeumnak jelentős régészeti anyaga volt, és volt egy nagyon erős múzeumbarát réteg, most Székely Attila történelem tanára gondolok, akik nagyon sokat segítettek abban, hogy a múzeum boldogulni tudjon a gyűjtőterületén. Most ezen a
részen 2-3 nagyobb ásatás sorozatot emelnék ki, amelyek mindegy egy jelentős témára összpontosítottak. Az egyik a középkori székely falu, ezt a Székelykeresztúr közelében lévő Csekefalva területén kutattuk, ahol leletmentésként indult a munka, majd tervásatásként éveken át haladt egy középkori falurészlet feltárásával. Ezt egészítette ki egy Árpád-kori eredetű templom nagyon részletes kutatása Szent Ábrahám határában, ahol a teljes templom feltárása és a temetkezés fenntart feltárása és az antropológiai anyag gondos megőrzésével járt együtt, ami utólag nagyon hasznosnak bizonyult, amikor már a természettudományokkal és az antropológusokkal ide-vissza lehetett kanyarodni. A harmadik nagy csomag pedig Keresztúr mezővárosnak a kutatása volt, tehát ilyen értelemben úttörők voltunk, hogy egy székelyföldi mezővárosnak a korai történetét, középkorát, mesterségeit, kerámia és fémfeldolgozását, templomát, házait, és hát ami egy nagyon szép terület volt, a középkori, koraújkori kályhacsempe anyagát kutathattuk. Mindezek mellett az egyetemi éveimből származó tapasztalat alapján a Keresztúrszék régészeti topográfiáját készítettük el. Én korábban a Magyar Tudományos Akadémia Régészeti Intézetével együttműködtem a Magyarország régészeti topográfia sorozatban, tehát Békés megyei és Pest megyei terepbejárásokban, és az ott tanultakat próbáltam adaptálni a Székelyföldön azzal, hogy a rendszeres, alapos terepbejárások tulajdonképpen egy település történeti forrásanyagot nyújtanak számunkra, tehát valami olyasmit, ami sem a tervásatásokból, sem az amúgy nagyon hiányos történeti forrásokból nem olvasható ki. Ehhez be kell járni a területet. Hát ez történt 10 éven keresztül. Azóta eltelt mintegy negyed évszázad, és hát hála az égnek az erdélyi középkori kutatása azért sokat fejlődött, ma már rengeteg ugye koraközépkori vagy középkori templomásatás, rekonstrukció, restaurálási folyamatok zajlanak, a település kutatás is talán valamivel jobban van, hisz több iskola, a Bukaresti iskola mellett most már beszéltünk egy erős szebeni régészeti iskoláról is. Hogyan látja ön most az erdélyi középkori kutatást, melyek azok a témák, amelyel most foglalkoznak ön, vagy esetleg mások, és melyek azok a témák, amelyet még most sem érintettünk eléggé? Hát vannak témák, amelyek nagyon szépen haladnak. Itt például egy jól körvonalazható csoport a székelyföldi falusi templomoknak a kutatása, tehát ez egy egészen egyedülállóan jó kutatási terület, ahol templomok, a templom körüli temetők története, és miután a templomok a mindenkori falvak legszilárdabb, legmaradandóbb részét képezik, ezeknek az ásatása a templom és a környéktelepülés története számára is kiemelkedően fontosak. Említek természettudományokhoz közeli ügyeket is, a dendrokronológiát, aminek a Székelyföldön nagyon jó kutatási hagyományai vannak, a középkori várkutatást, ami jelentős e tekintetben, történeti állattan kapcsán vannak előrelépések. Hiányolom a topográfiai kutatásoknak a megrekedését, hiányolom a mezővárosi ásatásoknak a tulajdonképpen még mindig kezdeti stádiumát, és egész Erdélyre tekintve pedig rendkívül fontosnak tartom azokat a nagy várostörténeti ásatásokat, melyek különféle leletmentő megelőző feltárások formájában mindenekelőtt Nagyszebent, de Segesvárt, Brassót érintik, jelentős kolozsvári
ásatásokról tudunk, tehát a városi kutatás megint egy olyan dolog, ami jelentősen előre jutott. Örvendetes, hogy ebben a szakmai kérdésekben is, doktori folyamatokban is tudtunk segíteni, és az együttműködésnek egy témája, ami a mai előadás is szólt, a különféle természettudományos módszereknek a bevezetése, fejlesztése a régészet terén. Ahogy ön is említette, a 14 előadóból ön volt az egyetlen társadalomtudós, aki jelen volt ezen a konferencián. Mi az oka annak ön szerint, hogy ma már a történettudomány is ugye egyre inkább a természettudományi módszereket használja, ugye ennek egyértelműen van egy pragmatikus oka, viszont talán láthatunk benne valamilyen olyan tendenciát, hogy a tudományos képezet, vagy ez a mostani tendencia, ahol egyre többet kell közölni és fönt kell maradni egyféle tudományos piacon, gyakorlatilag rákényszeríti a társadalomtudósokra, hogy olyan módszereket használjanak, amivel mondjuk a természettudományokkal versenybe tudnak szállni. Hogyan látja ön ezt a viszonyt, mondjuk, mint akadémikus most, vagy tudománypolitikus, és hát akkor esetleg néhány olyan projektről, ami az akadémia, tehát a Régészettudományi Intézetben különösen természettudományos módszereket alkalmaznak? Hát a kérdés nehéz, mert vannak bizonyos területei a társadalomtudományoknak, bölcsészettudományoknak, ahol döntő többségében ma is hagyományos történeti módszerekkel kutatnak, ugyanakkor érzékelek egy nyitást felénk, tehát például olyan középkori lendületprojektet említhetek a saját bölcsészettudományi kutatóközpontunkban, ahol a régészeknek a várostörténetben, a régészeknek a távolsági kereskedelemben, akár fazekasságban, akár a középkori marhakereskedelem összetételében, irányában, lebonyolításában régészeti forrásokra és állattani forrásokra lehet támaszkodni, tudunk segíteni csatatérkutatásban, tudunk segíteni az előadáson már jelzett fúrásokkal bizonyos kiemelt területek, például a törökkori kutatásnak a természeti vonatkozásaiban, és tudunk segíteni művészettörténészeknek azokban a részletekben, ami már kívül esik a klasszikus művészettörténeten, a Csíksomlyói Mária szobor kapcsán endoszkópiás kutatásokat végeztünk, radiokarbon kutatásokat, mikrofotózásokat, felszíni festékrétegeknek az elkülönítését, tehát létezik egy olyan apparátusunk, ami a szobrok, oltárok, különféle üregek feltárása, dokumentálása esetén érdekes. Összességében én egy kutatóintézet igazgatójaként próbálok mindent elművelni azért, hogy ezeket a módszereket bevezethessük, ami egyrészt eszközöknek, köztük rendkívül költséges eszközöknek a beszerzését jelenti, másrészt a kollégáknak az oktatását, ami nemzetközi kapcsolatokat igényel, hogy a korszínvonalán álló módon tudják ezeket az eszközöket használni és az eredményeket értékelni. Van egy környezettörténeti projektünk, amiről a mai előadás adott egy ízelítőt, különféle kutatásokat folytatunk archeogenetikai irányba, ami az egyik kiemelt területe az intézeti munkának, és próbálunk fejleszteni a roncsolásmentes kutatásoknál, ahol tulajdonképpen költséges eszközökkel, de az ásatásoknál még mindig olcsóbban tudunk vizsgálni részben tudományos szempontból lelőhelyeket, részben a nagy beruházások számára jelezni tudjuk, hogy melyek azok a részek, amelyeket a látszat ellenére
érdemes lenne elkerülni. És próbáljuk újra indítani a Magyarország régészeti topográfia sorozatot. Ma már sokkal nehezebb körülmények között dolgozunk, mint régen. Tehát a szocializmusnak az az óriási vívmánya, hogy egybeszántottak területeket, és a régész szabadon közlekedhetett rajta. Ma már parcellák, engedélyek, tulajdonosokkal folytatott egyeztetések, tehát egy sokkal nehezebb munka, több a parlagon lévő terület. Ennek ellenére meg kell próbálni, mert az összes beruházás, az összes útépítés számára kulcsfontosságú, a saját település történeti kutatásainkról nem is beszélve. A középkor kutatójának is számos pseudotudományos, áltudományos hírrel kell küzdenie, mint ugye a történelem védelmezőjének, vagy hát egy tudományák képviselőjének. És középkori Erdély régészetével kapcsolatban ugye az egyik legnagyobb irodalmat, a pseudotudományos irodalmat, az úgynevezett székely rovásírás gyártotta, ha így tetszik. Hogyan áll most ennek az írásnak a kutatása? Mit tudunk erről? Hát először is azt kéne mondanom minden remény és félreértés eloszlatása érdekében, hogy én ehhez nem értek. Tehát készítünk egy korpuszt az erdélyi középkori székelyírásnak az emlékeiről, tehát középkori és koraújkori különböző feliratokról beszélünk. A munkacsoportban nyelvészek, turkológusok, írástörténészek szerepelnek. Az én vállalt feladatom az, hogy régészként szeretném a középkori anyagot egészen pontosan dokumentálni, tehát a lehetőség szerinti legpontosabb rajzot, felvételt, felmérést elkészíteni róluk, áttekinteni azokat a kontextusokat, ami a keletkezésük körülményeit, keletkezésük idejét, azoknak a rétegeknek a feltárását érinti, akik tudtak írni, akik ilyen írást hagytak hátra, tehát egy szigorúan tudományos részét vállaltam a dolognak. Az egész tudományos különben, tehát a fantaszmagóriákkal nem tudunk foglalkozni. El fogjuk mondani ebben a korpuszban a véleményünket a dologról, be fogjuk mutatni azokat az emlékeket, amelyek nem tartoznak a székelyírás körében. Tehát közismert, hogy ennek a műkedvelő gyakorlói középkori latin feliratokat elolvasnak rovásul, ruharedőket el tudnak olvasni rovásul, repedéseket és szurágást el tudnak olvasni rovásul, szentül hisznek ennek az írásnak az őskori sumér vagy hun eredetében. Nekünk nem ez a véleményünk, de nincs illúziónk arról, hogy a fanatikusokat el tudnánk téríteni a fanatizmusuktól. Abban van reményünk, hogy a kérdésnek a művelt olvasóit, érdeklődőit, tehát azt a réteget, akivel tudományos párbeszédbe lehet lépni, azt a réteget megismertessük a reális eredményekkel, és nem rejtjük vége alá azokkal a reális kérdésekkel, amikkel mi is a kutatás során találkoztunk, hiszen nincs szó lezárt, megmerevedett kutatásról ebben a tekintetben sem. Hogyan összegezni ön a régészeti pályafutását egy tudományos hitvallásban? Mi az a motto, amellyel ezt a munkát ön ugye már évtizedek óta végzi? Hát egy mottót nem tudok mondani, csaptanós mottót se tudok mondani. Miután az erdélyi meg a tágabb Kárpát-medencei kutatásban is részt veszek, egy ilyen motto lehetne az, hogy a kutatásnak a tudományos tisztaságát, etikai tisztaságát mindenáron meg kell őrizni. A biztosan megnyertnek tűnő eredményeket és a számtalan kérdést, bizonytalanságot, amivel nap mint nap találkozunk,
külön kell választani, és világosan kell fogalmazni, miről hisszük azt, hogy tudjuk, és miről tudjuk biztosan, hogy még ingoványos területen járunk, és rendkívül fontosnak látom azt, hogy ezt a tudást hogyan közvetítjük azoknak a fiataloknak, akiket most kell pályára állítani, most kell nekik kutatási témát, munkahelyet teremteni, és hogy tudjuk továbbadni azoknak a gondolkodó embertársainknak, akik képesek és akarnak és tudnak párbeszédet folytatni, tehát egy igényes, nívós tudománynépszerűsítésről beszélek, ami egyébként a Magyar Tudományos Akadémia egyik prioritása az utóbbi években. Hát ebben is kívánok sok sikert a tanár úrnak, és köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Én is köszönöm szépen.